Tehát az, hogy hogyan bánsz önmagaddal, az meghatározza az életedet. Meghatározza abban, hogy sikeres leszel vagy sikertelen. Érted? Például itt az önmagaddal való bánásmódban. Mennyire ismered magadat? Olyan, hogy önismeret. Kulcskérdés, hogy mennyire ismered önmagadat. Ráadásul az önismeret során megismerheted, hogy milyenek a környezetedben élők. Mennyiben másak esetleg, mint te? Hogy sokkal könnyebben bánj velük. Mert ha az ember ismeri a másik személyiségét, akkor nem azt mondja, hogy miért vagy ilyen hülye, hanem azt mondja, hogy ja, tudom, hogy miért teszi azt, amit tesz, és nem hülyézi le a másikat. Vagy például ugye a környezetünkben lévő emberek a szüleink is, nem csak a párunk, hát akinek van természetesen. Azokkal sem árt, ha tudunk bánni. Nem beszélve ugye a gyerekekkel. De ez mind a közvetlen szűk környezet. De tágabb környezet is van a másokkal való bánásmódhoz. Tehát az önismeret mind az 5 területre segítséget nyújt. Jelenleg 25 nagy témánk van. Vannak olyan képzések, ami 1 hónapos, van ami 2, van ami 3, van ami 4, vagy akár még több. Havonta 30 óra képzés. Minden, szerdán és vasárnap. Szerdánként 6-tól, vasárnaponként fél 5-től. És van egy havonta egyszer, egy 11-től 18-ig tartó, tehát havonta egyszer egy képzésünk. Tehát ez így összesen kb. 30 óra havonta. Tehát az is fontos, hogy az ember megismerje, hogy képes legyen, tehát azt gondolt, hogy itt az van írva, hogy munkád. Tényleg az van írva, mert ezt látod. Nem a munkádból kell kihozni a legtöbbet, hanem magadból. Érted? Csak magadból, a munkádon keresztül tudod kihozni a legtöbbet. Érted? Tehát az az ember, amelyik otthon ül és azt gondolja, hogy ő milyen okos és ügyes és nem csinál semmit, az soha nem hozza ki magából azt, ami benne van. Akármilyen okosnak és ügyesnek gondolja magát. Tehát az ember a munkáján keresztül tudja megmutatni, hogy mire képes. Világos ez? De lehet olyan munkát végezni, amilyen kép is meg tudná csinálni helyetted. Érted? Vagy lehet olyan munkát végezni, ahol te kell lesz hozzá itt belül, a gondolataid. És az azt jelenti, hogy tényleg kihozod magadból a munkád révén azt, ami benned van. Tehát valaki dolgozik egy futószalagon, hát ott nem fogja kihozni magából a legtöbbet, az hód biztos. Tehát megtanulhatja bárki itt nálunk, hogy kihozza magából a munkáján keresztül a legtöbbet. Ehhez kell, hogy esetleg olyan munkád legyen, természetesen, amiben ezt meg is tudod csinálni. Hát itt van a pénz. Kérdés. Az a baj, hogy az átlag emberek nagy részének a pénzzel gondjai vannak. Milyen gondjai? Hát olyan gondjai, hogy a pénz az minden rossznak a forrása, meg ilyen baromságok. Nem a pénz minden rossznak a forrása, hanem a gonosz emberek. Maradjunk ennyibe. Jó?
Tehát azok, akik rosszra használják a pénzt. Mert aki jóra használja a pénzt, akkor ott mi baj van a pénzzel? Semmi. Tehát az embernek meg kell tanulni, hogy ne rosszra használja a pénzt, hanem jóra. És azt is, hogy hogyan kell a pénzt megbecsülni. Oké? Most gondold végig, azok az emberek fognak mellett kitartani, bárki is, akár a párod, akit megbecsülsz. Tehát akár a párodról is van szó. Tehát azok fognak melletted kitartani, akit megbecsülsz. Akiket nem becsülsz, és minél jobban nem becsülsz, annál hamarabb otthagynak téged. És tudod, hogy ebben kapcsolatban megint egy tanítás? A pénz is így működik. Minél jobban megbecsülöd, annál több pénzed lesz. És minél kevésbé becsülöd, annál kevesebb pénzed lesz. Ilyen egyszerű. Na most ezt hogy kell csinálni? Ezt nyilván nem fogom tanítani most itt ebben az első részben. Hogyan kell bánni a környezetünkkel? A környezettel való bánásmód csak abból a szempontból, azt mondják, hogy környezettudatos emberek. Igen. És akkor megveszik mondjuk a villanyautót, amely mondjuk legalább háromszor, aminek az előállítása legalább háromszor környezetellenes, mint a hagyományos autója. Azon túlmenően, ugye tovább mondanám, a használata semmivel nem környezetbarátabb, ha csak nem teljes egészében otthonról napelemmel tölti az autóját, akkor elismerem. De azért kíváncsi lennék, hogy hány elektromos autó tulajdonos tölti napelemmes, tehát napelemmel, otthoni napelemmel a saját autóját. Jó, tehát ami annyit jelent, hogy vajon nem tudom, tudod-e, hogy az áramot a világban jellemzően miből állítják elő? Hát nem környezetbarát anyagokból, ezt csak úgy mondanám. Körülbelül a környezetbarát anyagok a villanyáram termelésben 10%-ot képviselnek, és 90%-ot meg nem. Tehát ha te azt gondolod például, hogy egy vízi erőmű környezetbarát, akkor óriási tévedésben vagy, mert tönkretették hozzá a természetet és az élővilágot. Jó? Úgyhogy maradjunk ennyiben. Na most gondold végig, a napelemek gyártása környezetszennyező, méghozzá nem kicsit. Sőt, mondjuk egy szélerőmű gyártása és környezetszennyező. Nem annyira, mint a napelem gyártása. De az is. Tehát bármilyen gyártás környezetszennyező, csak nem mindegy, hogy mennyire. Tehát ha nem akarnánk szennyezni a környezetet, akkor a gyártást kellene abba fejezni. Világos ez? Nyilván nem fogjuk ezt csinálni a bolygón. Tehát magyarul a környezetszennyezéshez az ember abszolút nem áll jól hozzá. Abszolút nem. Legalábbis a mostani trend nem ezt mutatja. Persze erre is vannak megoldások, csak nem az, amire próbálják rávenni az embereket. És akkor nézzük tovább. Persze az is fontos, hogy az ember jól bánjon a hatóságokkal. De ehhez be kell tartani a jogszabályokat, de a jogszabályokat úgy tudod betartani, ha ismered. Elég jól otthon vagyok a jogi nyelvben. Annak ellenére, hogy nem tanultam az iskolába.
az életben kellett megtanulnom ezt a kérdést. És ez sem átlagos ezen a téren, mármint a tudásom. És itt van egy 10. dolog, amit ugye a legtöbb hallgatómnak ez nem probléma, de a világban, itt a nyugati világban, ahol élünk, ahova tartozunk, ugye ide tartozik Észak-Amerika, ide tartozik ugye Európa, és ide tartozik ugye Észak-Ázsia, ugye az orosz terület. Hát bár ugye az orosz nép nagy részével nincs gond, csak bizonyos a technikai fejlett résszel vannak ott is gondok, ezt nem ismerik el. Nem ismerik el. Tehát nem ismerik el azt, hogy van Istenük. Nem ismerik el. Miért? Azt mondják, hogy hiszem, ha látom. Aha, tehát akkor levegő sincs, mert azt se látod. Oké? Rengeteg dolog van a világban, amit nem látsz, és mégis létezik. Jó, tehát ugye ennek pontos folyamata van, csak ez egy komplett képzés avval kapcsolatban, hogy ez az egész hogyan történt. Tehát mi közünk van nekünk ő hozzájuk, és ő nekik mi közük van hozzánk. Ezt most nem fogom elmondani, mert ez nem fér bele már. Onnantól kezdve én pontosan tudom azt, hogy ez hogy működik, és pontosan tudom, hogy mi a szerepük a földi életben nekik. És nem egyről van szó, hanem nekik. Van egy Isten, az a teremtő Isten, amelyikből kiindult minden. De nem egy Istenről beszélünk. Tehát az emberiség mindig az Isten szót avval hozta párhuzamba, amikor egy jóval fejlettebb lénnyel találkozott. És az most, hogy homo sapiens-szerű lény volt, kinézetű lény volt, vagy nem, ebből a szempontból részletkérdés volt. Tehát akármilyen hihetetlen, a földi emberek már találkoztak olyan sokkal fejlettebb lényekkel is, akik nem is hasonlítottak hozzánk. És ugyanúgy isteneknek tekintették. A mai világban ugye a 70-es évektől ugye már úgy is szokták nevezni az isteneket, hogy földön kívüliek. Tehát ez egy más megfogalmazás, de ugyanarról van szó. Na most tehát, hogy hogyan, itt a kulcskérdés az, hogy hogyan segíthetik ők a te életedet. Ez a kulcskérdés. Ezt is tanítom. Jó? Nem kell ebbe hinni. Akkor nem segítenek. Ennyi, semmi gond nincs ezzel. Jó? Tehát mindenki szabad akarattal rendelkezik. Tehát, hogy te mit döntesz el, az a te dolgod. Ha te úgy döntesz, hogy neked nincs szükséged isteni segítségre, én ezt elfogadom. Semmi gond nincs ezzel. Oké? Én simán elfogadom az okos értelmes embereket is, meg a hülyéket is. Semmi gond nincs ezzel. Oké? Így szép a világ, hogy ilyen turmix az egész világunk. Oké? Szóval lényeg az, hogy ha megnézed, itt van 10 terület.
Nem fontos ebben kapcsolatban ismeretek? Nem fontos az, hogy mondjuk bármilyen élethelyzet jön eléved, helyesen tud kezelni? Nem fontos az, hogy jön egy probléma, vagy van egy probléma, meg tudod oldani? Nem fontos az, hogyha jön egy helyzet, megelőzd, hogy abból probléma legyen? Nem fontos? Vagy nem fontos az, hogy legyen élet és emberismereted? Vagy hogy képessé válj arra, hogy a célokat, bármilyen cél, amit szeretnél megvalósítani, megvalósítsd? Vagy az se fontos, hogy ezekben tudjál másoknak segíteni? Tehát amióta 91-től elkezdtem tudást szerezni, én úgy működtem, hogy amit elkezdtem tudni, elkezdtem továbbadni. Pedig senki nem mondta, hogy így csináljam.